Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Tokány sorozatunkat folytatjuk most ezzel az egyszerű, de finom zöldborsós tokánnyal. Tartsatok most is velünk! Ez itt 1 kiló sertéscomb, amit szalonna zsírján fogunk majd elindítani. Használni fogunk még 2 jó nagy fejhagymát, továbbá 3 kereszt fokhagymát, láthatjátok, ezek se kicsik. Mi teszünk bele egy kis zöld paprikát is, de a főszereplő a zöld borsó, nagyjából 35-40 dekagramm, ez ilyenkor nyilván fagyasztott. A fűszereink pedig só, bors, majoránna, egy kevés paradicsompüré, és még annál is kevesebb paprikakrém. És ha van otthon alaplé, víz helyett azzal öntsük fel, még ízletesebbé teszi az ételt. Az ilyen jellegű ételeknél kettőnk között általában az a munka megosztás, hogy én először megpucolom, aprítom a hozzávalókat, különösen a hagymát. Az aprított fokhagyma már kerül is a jó nagy halomvörös hagyma tetejére. Ne sajnáljuk az ételből, mert segít abban, hogy jó kis szaftunk legyen. A csemegeszalonnából 2 szeletet csíkozunk fel, nem akarjuk elvinni nagyon füstös irányba, de ennyi jót fog neki tenni. A tokányételeknél a húst hagyományosan csíkokra, azaz tokányra vágjuk, de a combnak nem mindegyik része olyan, hogy olyan tökéletes csíkokat kapjunk, akkor sincs semmi gond. Egy minimális zsírt már betettünk a serpenyőbe, a többi zsírt a szalonnából fogjuk kinyerni. Ügyeljünk rá, hogy ez a művelet kislángon történjen, mert ha hirtelen megkérgesedik a szalonna, nem tudja kiengedni a zsírját. Amikor megvan a zsír, már mehet is be a csíkokra vágott sertéshús, ehhez viszont kell a nagy láng. A hústól függően számítsunk rá, hogy valamennyi vizet fog engedni, türelmesen várjuk meg, amíg ezt elfövi. Amikor ezt a sercegő hangot halljuk, akkor tudhatjuk, hogy már csak zsírján van a hús, és nem csak halljuk, látjuk is, beletesszük a hagymákat, és együtt pirítjuk tovább. Miután jó alaposan összekevertük, néhány percet hagyjunk arra, hogy a hagyma kissé összeessen, lefonnyadjon. Nem kötelező, főleg így télen, de ha valakinek van otthon egy paprikája, belevághatja, nekünk a mélyhűtőben volt kockázva. Hamarosan kezdhetjük is a fűszerezést, de azt előre mondom, hogy a sóból mi csak jelzésértékkel fogunk beletenni, mert a szalonna is sós volt, az alaplé is ízesítve van, továbbá a paprikakrém is nagyon sós. Ha kóstoláskor azt érezzük, hogy ez a 2 csípet nem volt elég, sót bármikor tehetünk még hozzá. Borsot kiki ízlése szerint használjon, de nem érdemes spórolni vele. Ugyanúgy majorannából is mehet bele egy jó nagy teáskanállal, egy kis teáskanálka paradicsompüré a színe és az íze miatt, és egy picurka paprika krém is, ezúttal épp csak mutatóba. Ezt az egészet jó alaposan összekevergetjük, és már jöhet is a felöntés. Akinek esetleg nem lenne otthon alapleve, vízzel is felöntheti, ebben az esetben azonban bátrabban bánjon a fűszerekkel. Mi 1 litert készítettünk ki, de egyelőre annak csak a felét öntjük rá. A sertéstokányokhoz használhatunk combot,
de lapockát, tarját, vagy akár még karajt is, mindenki el tudja dönteni, hogy a szaftosabb, vagy a soványabb, szárazabb húsokat kedveli. Szépen elegyengetjük, és jöhet is a puhulási szakasz, kis lángon, fedő alatt. Húsz perc után belenézünk, és látható, hogy szépen sűrűsödik, úgyhogy megkívánja az alaplé második felét is, hiszen a sertéscombnak még van hová puhulnia. Amíg puhul a húsunk, kifőzzük a tésztát. Az a jó ebben a tokányban, hogy kedvünk szerint válogathatunk a köretek közül, illik hozzá a rizs, a tészta, de akár a galuska is. Nekünk most masni tésztára esett a választás. Ellenőriztük, a hús puhulgat, de még egy kis idő kell neki, viszont a szaftot is mindenképpen kóstoljátok meg ilyenkor, hogy kell-e még egy kis korrigálás. Mi is ezt tesszük, rendben találtuk. Bő 50 perc telt el a felöntés óta, már csak egy igen kevés kell a húsunknak, úgyhogy most beletesszük a zsenge zöld borsót. Kicsit feljebb is csavarjuk a lángot, mert visszahűti. A zsenge, és különösen az extra zsenge zöld borsó főzési ideje nagyon rövid, 5-8 percnél nem lesz több időre szükség. Ha nem ilyen zsenge zöld borsónk van otthon, akkor tegyük bele hamarabb, hogy legyen ideje megpuhulni, de akár külön vízben is kifőzhető, ebben az esetben a főzővíze felhasználható. Elkészült hát a zöldborsós tokány, le is kapcsoljuk alatta a lángot. A felöntéstől nekünk egy óra kellett, de mindenképp ellenőrizzétek menet közben a hús puhaságát, és addig főzzétek, amíg megfelelő nem lesz. Talán már említettük nektek más alkalommal is, hogy mi nagy tokányrajongók vagyunk, ennek az ételnek a nagyszerűsége abban rejlik, hogy rengeteg féleképpen el lehet készíteni, húsfélék, zöldségek, fűszerek és szaftok végtelen variációjában. Minden esetben kicsit más arcát mutatja, mégis mindig felismerhetően tokány marad. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot, ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!